Jó, tehát baromira egyszerű, és valamiért nem gondolunk rá. Pedig ennél faszább, jobb megoldás nem nagyon van. Nincs benne különösebben rizikó, és meg tudod kerülni a partnert, el tudod venni a hátát. Mire gondolok? Egy lerántásból fogok dolgozni, karnyagfogás. Ugye megint csak támaszkodok alkarral a kulcsontján. Kicsit megtolom, ő kitámaszt hátrafele. Ezt kihasználva én magam felé fogom mozdítani, adok neki egy taslit, és közben a felkarjánál fogva rántom magam felé és a tatami irányába. Ide le fogom rántani, optimális esetben turtle pozícióba. Megint mi van? Hátra mentem a jobb lábammal, ha nem mentem volna hátra, és itt maradok, akkor megint meg van fogva, meg fog kerülni, mögém jön, és én leszek rossz helyzetben. Nem, ide lerántottam, megint csak terhelem a vállamon keresztül, mellkasomon keresztül az ő hátát, folyamatosan ellen tartok a felkarjának. Miért tartok ellen? Hogyha nem tartok neki ellen, nyúlkálni fog a lábamért. Oda, úgy. Jó, ezt én nem akarom, tehát jobb lábam takarítom el, hogy a bal keze ne érje el, jobb kezének pedig ellen tartok, terhelem vállamon keresztül a felső hátat. Jobb kezemet áthelyezem a bal fülétől a jobb füléhez. Kézháttal, csuklócsonttal fogom a fejét abba az irányba tolni. Miért tolom abba az irányba? Mert hogyha szembefordul velem, tud védekezni, és én próbálok mögé menni, és folyamatosan szembe leszek vele, nem történik semmi, ami pontot érne, vagy olyan pozícióba hozna, ami nekem előnyt jelent. Tehát mit csinálok? Ellentartok, vállal támaszkodok a felső hátán, és elkezdem tolni a fejét, abba az irányba fog nézni. Jobb lábammal, amikor kiülök, figyelek arra, hogy ne tudja megfogni, ne tudja levadászni a jobb kezével. Jó, tehát ide fogok kiülni, jobb kézzel folyamatosan tolom el a fejet, kiülök a jobb lábamat kinyújtva, hopp, bal kézzel keresem a túlsó csípőlapátot, és már is seatbeltet fogtam, jó? Ördülök is el vele, és folytogatom a partnert. Tehát, nagyon fontos a megfelelő terhelés, illetve a lerántás. Itt nem leszakítani akarom a fejét, nem erőből rántom le. Mindig azt szoktam példaként hozni, amikor a strandon kirázod a törülköződet. Ez egy olyan mozdítás, nem bicepsből, erőből akarom, hanem dinamikából megoldani. Megy a játék, húzom, vonom, kitámaszt hátra, bum, megkapta a taslit, ejtem rá jobb vállamat, jobb láb térdelő helyzetben, vagy el is emelheted a térdedet, azzal sincsen gond, még nagyobb súlyt tudsz rá tenni. És jobb kézzel eltolom a fejet, ugye bal fültől átoztam a jobb füléhez, megtámaszkodok itt az oldalán a fejemmel, kiülök a jobb lábammal, hopp, és már is seatbeltet fogok. És terrorizálom a partnert. Egy-két á!